Másfél hónap telt el azóta, hogy kitört az orosz-ukrán háború. A hatása már Magyarországon is érezhető, ugyanis nem csak országszerte találkozhatnak azokkal, akik a háború elől menekülnek ide, de észrevehető az élelmiszerárak növekedésén és a forint gyengülésén is. Ezt a lakosság is megerősítette. Az biztos. Ha boltba megyek, akkor nem csak a háború miatt, hanem egyéb más miatt is lehet érezni. Élelmiszerre legfőképpen, nekünk már másra nem nagyon van szükségünk. Kint Németországban dolgozik a férjem, ő is észlelt ott drágulást. Mi és fel? Nem keveset, hát étolajba legfőképpen. Fischer Sándor elmondta, hogy hazánk erős kapcsolatot ápol mindkét szomszédos ország gazdasági szereplőivel. Vannak jelei annak, hogy a gazdaság bizonyos területein nehézségek vannak. Itt gondolok az, hogy a mezőgazdaság területén is, mert ugye Ukrajna az nagy exportáló ezen a vonalon, és már, ma már Oroszország is. Ezen a területen vannak gondok. Ami bennünket nagyon érintene az energiaellátásban, egyelőre semmiféle előjele nincs annak, hogy a kapcsolatokban nehézségek lennének. Tavaly Ukrajna volt Magyarország 13. legnagyobb exportpartnere. A kivitel értéke elérte a 2,43 milliárd eurót, ami a teljes exportpiac 2,2%-át jelenti. Ennél sokkal fontosabb az onnan érkező import, ami 4 területen erős. Ezek az élelmiszeripari anyagok, a fa, a faipari termékek és a fonásáruk. Mindez a teljes magyar árubehozatal 10%-át jelenti. Arról nem is beszélve, ha a szankciók miatt az orosz gázszállítások teljesen leállnának, beláthatatlan következményekkel járna a magyar gazdaság számára. Ami feltétlenül tudni kell, hogy számos vonatkozásban érintettek vagyunk az orosz, illetve az ukrán gazdasággal. Ez a mezőgazdaságot is érinti, mert ugye az exportunknál, illetve az importunknál, de érinti az egyéb épületi anyagokat, építészeti anyagokat, illetve hát komolyan az energia területén vannak kapcsolataink. Ez gyakorlatilag azt is jelenti, hogy a gazdaságunk meg fogja érezni azt, hogy itt háború dúl, és azt se tudjuk, hogy mikor lesz vége. Bár vannak információink, hogy bizonyos vonatkozásban a gazdasági kapcsolatok továbbra is megvannak, és igyekeznek a vállalatok ezeket a kapcsolatokat erősíteni. Mind a két félnek az érdeke, és hát reméljük, hogy ez az érdek megmarad. Akkor lesz nagyobb gond, hogyha ez ki fog terjedni már a határvidékre. Tehát itt gondolok a magyar-ukrán határa, mert ugye akkor a szállítás meg egyéb területén lesznek gondok. Hát reménykedjünk abban, hogy a háború az megmarad Közép-Ukrajna területén, illetve Kelet-Ukrajna területén, akkor ez bennünket annyira nem fog érinteni, de hát erre garancia nincs. Bizonyos termékekből hiány lesz elsősorban, ugye az a szokásos termékeknél, itt az építészeti termékeknél, a mezőgazdasági termékeknél, és hát az energia, ami hát az katasztrófa lenne, az bennünket érintene. Én azért remélkedek abban, hogy talán minden félnek az érdeke az, hogy bizonyos gazdasági kapcsolatok megmaradnak, hiszen ez lehetetlen helyzetbe hozna Ukrajnát, és nagyon nagy nehézséget okozna Oroszországnak is. Én remélkedek, hogy egy bizonyos szinten megmaradnak a kapcsolatok, és a gazdasági kapcsolatok nem mennek tönkre. A jövő egyenlőre bizonytalan. Hogy a háborúnak milyen hosszú távú hatása lesz a gazdaságra nézve, azt még nagyon korai megjósolni, mivel sem az időtartamot, sem a kimenetelét nem ismerik.